Sziasztok, üdvözlök mindenkit! Ez itt ismét a bevezetés a programozásba, és folytatjuk a memóriakezelést. Ami pici elmaradásunk van, ugye a szombati alkalomról, azok a tömbök, illetve a tömbök kapcsáni tudnivalók, hogyan használjuk, hogyan működnek, és hogy miért ne használjuk. Ez lesz a mai téma. Egy pici előadással vezetnénk föl, csak tényleg pár dia, ami kimaradt, azokat megnéznénk mindenképp. Nem lesz hosszú, szerintem egy óra alatt végzünk. Persze ez attól függ, hogy esetleg kérdések lesznek, de szerintem hamar meg lesz, hamar meg lesz. Jó, úgyhogy pici előadással akkor felvezetjük a dolgot. Ugyanis csak tényleg néhány szóban, hogyan is néznek ki ezek a tömbök, meg hogyan is működnek. Ugye itt van egy pár példa, ha úgy tetszik, így a tömbökre. Itt van pár ilyen globális tömb. Ugye nyilván ezek mindig elérhetők a programban, és mindig ott vannak. Itt van ez az AC, ez egy 7 elem karaktertömb. Akkor itt van ez az AI, ez egy max darab, max elemű integer tömb, ugye a max itt konkrétan 100 most ebbe az esetben, és akkor itt van pár ilyen lokális tömb, látjuk itt a függvényen belül lokális, ez az LC egy 20 elemű, az LI ez egy 60 elemű tömb. Ugye ami itt ilyen megjegyzés, hogy ugye fordítási időben tudnunk kell az, hogy mekkora a tömbünk, tehát hogy mekkora tömböt szeretnénk itt lokálisan készíteni. Tehát ez ebben az esetben itt konkrétan nem fog működni, mert ennek nem ismerjük itt most fordítási időbe. Ugye itt maxot ismerjük, mert max is egy globális változó, tehát amikor lefordítjuk a programot, ezt már tudjuk, és akkor itt egy 100 elemű integer töm szépen létrejön. Viszont ezt nem tudjuk az end, mert itt mindig a függvény hívás diktálja az, hogy mennyi lenne. Ilyet nem tudunk csinálni, tehát ez hibát fog okozni. A lokális tömböknek a méretét tudnunk kell fordítási időben, tehát amikor fordítjuk a programot. Ez az egyik indok már, hogy miért használjunk vektort, mert ugye ez működni fog. Jó, de ne szaladjunk előre, nézzük tovább. Jó, ugye a másik oldal, amit meg kell néznünk, ez a address of operátor, ugye ez az és jel. Ez tulajdonképpen annyit csinál, hogy elkéri annak az objektumnak a memória címét, hogy az hol található, és ezt el tudjuk tárolni egy pointerbe, ezt az értéket. Hát például itt van ez a kis példa, van egy ilyen integer objektumunk, aminek az a neve, hogy B, és ha elérjük az és jelet, azzal azt mondjuk, hogy szeretnénk tudni B-nek a memória címét, tehát hogy hol található B. Memória cím visszaadja nekünk ugye azt a hosszú számot tulajdonképpen, amit hexadecimális formában nézegettünk a korábbi laborokon, visszaadja azt a hosszú számot, és ezt el tudjuk tárolni már egy ilyen pointerbe. Jó? Látjuk, hogy ez egy integer pointer, ott a csillag, integer, jó? Típusokra figyeljünk. Oké, és ugye pointereknél beszéltük azt, hogy lehetőség van arra, hogy átállítsuk másik változóra, hát itt ez most akkor A-ra fog már mutatni. Látjuk, hogy itt A az egy globális változó. Igazából ezzel semmi gond nincs. Integer ennek is a típusa. Tehát ez működni fog. Tehát ellentétben a referenciával a pointert át tudjuk állítani, hogy másik objektumra hivatkozzon, másik objektumra mutasson. Ugye a referenciánál beszéltük, hogy azt nem tudjuk átállítani máshova. Tehát azt valahova beállítottuk, az ugye erre mondtuk azt, hogy immutable, tehát nem változtatható az, hogy a pointer, a referencia az melyik objektumra hivatkozik. Jó? A pointert át lehet állítani, ezzel nincs is semmi gond. Oké, és mi történik itt ebbe az esetben is, akkor itt már lehet, hogy érkeznek a misztikus dolgok egy kicsit, meg így a kavarodás. Na most, tulajdonképpen egy tömbnek a neve az igazából egy pointer a legelső elemére. Jó? Tehát itt van nekünk ez a AC tömbünk itt a memóriába. Hát itt ez most 20 elemű lesz, hát nem rajzolta ki a szerző az egészet, mert most minek. És ugye tulajdonképpen AC az itt egy mutató a legelső elemre.
Jó. Ugye beszéltük azt, hogy igazából ezek a mutatók nem tudják, hogy hány elem van utánuk, igazából csak a legelső elemre mutatnak. Hasonlóan működik ez, sajnos nem sajnos, így a tömböknél is. Igazából a tömb se nagyon tudja, hogy hány eleme van. Nyilván itt, amikor megmondjuk, hogy hány elem legyen, oké, okay, mi tudjuk, meglátjuk, de átszével, ha hivatkozunk rá, mint például itt, akkor ez csak egy mutató tulajdonképpen a legelső elemre. Jó? És innentől kezdve ezt értékül tudjuk adni egy pointernek, nyilván pointer értéket, pointer értéknek tudunk adni értékül. Ezt jó megmondtam. Szóval a lényeg az, hogy ezt a memória címet ki tudjuk másolni egy másik változóba is, nyilván. Jó, és látjuk azt, hogy itt sincs gond a típussal, karakter pointer, rendben vagyunk. Mi történik? Látjuk ott, hogy a PC-vel ugye rámutatunk ide az első elemre. Jó? Tehát amikor azt csináljuk, hogy egy tömb első elemének a címét értékül adjuk egy pointernek, akkor az ide az első elemre fog mutatni. Jó? Megnézzük példába, és akkor úgy hát, ha egy kicsit világosabb, ha esetleg nem az. Jó. Na most tudunk olyat csinálni, ugye, hogy tudunk a tömbnek valamely elemére hivatkozni, ez a legelső elem lesz, AC 0, ugye nullától indul az indexelés, ezt már megszoktuk, nincsen semmi gond. Tudunk a nulladik elemre hivatkozni, vagy akármelyik elemre, és el tudjuk kérni annak a memória címét. Jó? Ugye tudjuk, hogy a tömb elemei szépen egymás után sorban vannak a memóriában, most az, hogy az éppen mennyit foglal, az ugye attól függ, hogy milyen típusú a tömbünk, ha karakter, akkor 1 byte, ha integer, akkor valószínű 4 byte, ha double, akkor meg valószínű 8 byte. Nyilván ez függ a számítógéptől, meg ugye az egész rendszertől, hogy milyen, de ezeken a gépeken, meg szerintem, amit ti használtok, az integer 4, a double meg 8 byte, és ezek ekkora memória területeket fognak foglalni. Ugye, hogyha ezeket tömbökbe szervezzük, akkor ezek szépen egymás után lesznek a memóriában, és ami a jó, hogy bármelyik elemre tudunk egy pointert állítani. Látjuk, hogy itt a legelső elemre állítunk egy pointert, ami tulajdonképpen ugyanaz, mint amit az imént csináltunk. Jó, ráadásul ugyanaz a pointerrel, tehát ez a kettő, ez ugyanazt jelenti. Alapvetően, azt leszámítva, hogy itt PC-t deklaráljuk is, itt meg már csak értéket adunk, de a lényeg ugyanaz. Jó? Itt pedig annyit mondunk, hogy a PC pointert állítsuk át az n-edik elemre, ilyet meg tudunk tenni, tehát igazából tudjuk azt csinálni, hogy kérjük el AC-nak az n-edik elemét, kicsit hasonlóan, mint ugye a vektornál, hogy ugye n-edik elem, vagy valahanyadik elem, csak itt mondjuk a memória címet kérjük el, ugye az és jellel, tehát azt mondja ez nekünk, hogy mondd meg nekem, hogy AC tömb n-edik elemének mi a memória címe. Jó, és ezt a memória címet kimásoljuk egy ilyen pointerbe. Tulajdonképpen ennyi történik. Jó, és innentől kezdve a PC nevű pointer az AC tömb n-edik elemére fog mutatni. Jó. Figyeljünk oda, mert ugye range-ek nincsen, jó, tehát ennit bármennyi lehet, működni fog. Vagy valami fog történni, és ugye azzal, hogy azt mondom, hogy valami fog történni, már is gyanút kell fogni, hogy fú, de hát, hogyha valami fog történni, akkor az most micsoda? Mi is pontosan? És ugye ez a gond, hogy ugye látjuk, hogy AC tömb, az 20 elemű, de itt az n az lehet 100 is, miért ne lehetne, és akkor az AC 100. elemére fog mutatni, ami nincsen, de működni fog, de ne szaladjunk ennyire előre, hamarosan megnézzük, hogy mi itt a probléma. Jó, menjünk egyet tovább. Jó, ugye hogyan tudjuk így? Tudjuk így is inicializálni igazából a tömböt, ugye nyilván ezzel a hát inicializáló lista jellegű dologgal, inkább úgy mondanám, hogy ez hasonló, mint ahogy a vektort tudjuk inicializálni. Tudjuk így is, működik. Nyilván itt a jelölés egy kicsit más, ide be is írhatjuk akár a méretet, de el is hagyhatjuk, mert ugye ez már adja a méretet. Jó, hát így tudunk kezdő értéket adni egy tömbnek. Na most, ugye itt ez hibát fog okozni, ugye itt mit akarunk? Az, hogy az A tömböt másoljuk bele B tömbbe, viszont sajnos a tömbökre nincs értelmezve a másolás. Ugye múlt héten beszélgettük a másoló konstruktort, na most itt ez nincsen értelmezve.
ugye ezek a tömbök, ezek ilyen nagyon egyszerű, C-szerű, C-beli, C-nyelvbeli adatszerkezetek, ha szabad így fogalmazni, és azokra még nincs értelmezve ez, hogy hogyan másoljuk meg, meg hogyan mozgatjuk, meg ilyesmi, tehát ez nem fog működni. Jó? Ugyanúgy, mint ez. Na most P tulajdonképpen itt egy paramétere F-nek, tehát az F függvénynek kell adni paraméterül. Ezt is majd megnézzük, hogy hogyan működik. Tulajdonképpen itt P egy pointer lesz, de majd ha odaérünk, akkor beszélünk róla. Jó, oké, és rendben van. Na most, ezek itt ugye már misztikus dolgok, és ugye erre már figyelni is kell, hiszen itt ugye most az történik, hogy ennek a PI pointernek értékül adjuk az A-t, ez működik, hiszen majd látni fogjuk, hogy A is tulajdonképpen egy pointer, meg P is tulajdonképpen egy pointer, és hogy egy pointereket tudunk áthárigatni, viszont ez veszélyes. Tehát erre oda kell figyelni, ugyanis így akkor a P az A-ra fog mutatni, de akkor mi lesz A-val, mi lesz P-vel, és akkor itt már itt írja is, hogy könnyen lehet, hogy valamilyen memória szivárgásunk lesz, hogy valamilyen probléma lesz a memóriával, oda kell figyelni. Jó. Viszont itt tudunk pointereket állítgatni. Tehát nyilván itt mondjuk az A első elemére tudjuk állítani P-t, vagy P első elemére tudjuk állítani Q-t. Ez ugyanaz, mint amit az imént is néztünk. És akkor itt ilyen kis móricka rajzzal látszódik is, hogy ez hogyan néz ki, illetve hogyan működik alapvetően. De ezeket is meg fogjuk majd nézni. Igazából viszonylag egyszerű pointer aritmetikáról van itt szó. Jó. És akkor jöhetne a kérdés, hogy miért kellenek a tömbök, főleg, hogyha ennyire macerás, meg ennyi probléma van velük. Hát a C tulajdonképpen ennyit tud, tehát hogyha mondjuk elővesztek egy C kódot, vagy C-be kell programoznotok, mert nincsen valamilyen C++ fordítótok, tehát olyan a környezet, vagy valami olyan feladatot kell végeznetek, ami muszáj, hogy C-ben működjön, hát nincs jobb. Tehát a C tényleg ennyit tud, ott nincs vektor. Jó? Nagyon sok kód van C-ben, tényleg odakint, és nagyon sok C-stílusú C++ kód van a világban. Szerintem, aki ilyen C++ fejlesztőnek megy esetleg, az könnyen lehet, hogy fog találkozni ilyesmivel. Sajnos ez elkerülhetetlen. Nyilván a pointereket érteni kell, tudni kell, hogy hogyan működik, illetve a tömböket is, viszont ha lehet, akkor kerüljük. Jó? Nagyon-nagyon sok hiba forrása lehet, hogyha nem jól használjuk. Fogunk majd nézegetni jövő héten ilyeneket, hogy a pointereket hogyan tudjuk okosítani, úgymond. Így alapmódon, alapfunkciókba pointert nem nagyon használunk, legalábbis így pucéran, idézőjelbe. Vagy használunk helyette valamilyen smart pointert, ezt majd jövő héten nézzük meg, vagy valami egyéb módszerrel próbáljuk ezeket elkerülni. Nézzünk akkor pár példát. Ez most már nem fog kelleni. És akkor itt vagyunk a órán, ez volt a szombati, talán ez volt, de már kezdik egy kicsit kavarodni. Na mindegy, nézzünk egy ilyen örélyes példát. És akkor tényleg csak, hogy lássatok ilyet is, mert tényleg része a tananyagnak is, érthetően. Illetve tényleg azért sok ilyen kóddal találkoztattok. És ez nem szerencsés. Mivel megnézzük, kipróbáljuk, átbeszéljük, de én jobban szeretem, hogyha a vektorokat vagy valamilyen magas szintű egyéb adatszerkezetet használtok, de mindenképp megnézzük. Na, hát akkor csináljunk ide egy ilyen lokális double tömböt első körbe,
És akkor lokális, array, double, hát legyen ez a neve, legyen mondjuk 100 eleme. Jó. Hát ez annyit csinál, hogy tulajdonképpen igazából bevezet egy nevet, ugye így semmiféle különösebb memóriafoglalás vagy ilyesmi nem történik. Igazából tényleg annyi történik, hogy van egy nevünk, ez a LAD ebbe az esetbe, ami mutat ennek a tömbnek a legelső elemére. Jó? Tehát figyeljünk oda, hogy ez a LAD, ez egy pointer, és így is kell használni. Jó. Na hát mondjuk állítsuk be valamelyik elemét, mondjuk 7-re, vagy a 7-es számú elemet állítsuk be mondjuk 30-ra. Miért is ne? És írjuk ezt ki, csak hogy lássuk, hogy hogyan kell használni. Írjuk ki a LAD 7-est, és dobjunk utána egy új sort. Oké. Na nézzük. Minden ablak előjön itt nekem. Oké, és... Jó. Na, és akkor ezt így ki is írja nekünk. Hát ez eddig nagyon egyszerű és nagyon sima. Picit olyasmi, mintha egy vektor lenne. Ugye a vektornak is, hogyha ez a subscript operátora definiálva van, ugye a szögletes zárójel operátor, akkor az is tulajdonképpen így működik. Semmi különös. Jó, na de menjünk egy kicsit tovább, mert azért az élet nem feltétlenül ilyen egyszerű. Most csináljuk azt, hogy mondjuk minden egyes elemének adunk valamilyen értéket, és akkor itt már ez a sima for ciklust kell nekünk használni. Ugye itt a range for loop az nem fog működni, mert hogy ugye ez egy sima tömb, de ez most nem is feltétlenül olyan érdekes. És szépen egyesével töltsük fel minden egyes elemét, tehát mondjuk azt, hogy a LAD i-edik eleme az legyen egyenlő mondjuk 50-nel. Csak hogy lássuk. Vagy ne 50-nel, mert az unalmas, legyen egyenlő i-vel. Jó, hát itt hibát nem követünk el, ugye? Ugye beszéltük ezt a problémát, hogy ugye a paraméterek kiértékelési sorrendjére figyelni kell, de itt belül az i-nek az értéke az már egyértelmű. Jó. Úgyhogy remélhetőleg ez így rendben is van. És akkor csináljuk egy olyat, hogy írjuk is ki akkor, ha már adtunk neki értéket. A LAD i-edik elemét, mondjuk szóközökkel elválasztva, és dobjunk utána egy új sor. Jó, na nézzük. Oké. 30 kiírva, és szépen én nullától, hát most ezt nem ellenőrzöm le, de valószínű jó lesz. Jó? És hát simán értéket adtunk, itt értéket adtunk, itt pedig kiírtuk. Jó. De hát ez eddig tényleg még ismerős lehet így a vektorok kapcsán, ott is ugye ezzel a szögletes zárójel operátorral tudunk mókolni, ezt tudjuk használni erre. Jó. Köszi, köszi. Ezért tartanak amúgy ilyen sokáig ezek az órák? De köszi, hogy szóltok, mert tényleg elég hamar ki tudok száradni. Jó. Oké, és rendben van. Na, tehát ez eddig igazából úgy semmi különös alapvetően. Nyilván itt majd beszélünk arról, hogy ezek a pointerek pontosan hogyan is működnek. Mindjárt megnézzük egy elegáns példa kapcsán. Nézzünk egy kicsit a dolgok mögé. Ugyanis mondtam, hogy ezek ilyen pointerek, meg hogy így tudunk rá pointert állítani bizonyos elemére, úgyhogy állítsunk is, mégpedig mondjuk a LAD 5. elemére, de ugye kérjük el a címét. Jó? Tehát nagyon fontos, hogy ugye ez így azt jelenti, hogy mondd meg nekem, hogy a LAD vektor, 5-ös számú elemének mi a címe, mi a memória címe, hol található a memóriában, jó? És itt P meg egy pointer lesz, hát ezt meg már tanultuk, hogy hogy működik, mutat valamilyen memória címre.
Oké, odafigyelünk, hogy a típus rendben legyen. Ugye a ladnak a típus a double, tehát ott double elemek vannak. Állítunk egy double típusú pointert ennek a tömnek az ötös számú elemére, ami ugye a hatodik eleme. Jó, majd nullától indul az indexelés. Jó, na de akkor ezt hogy tudjuk kiírni? Hát igazából a múlt héten megtanult módon, ugye csillag P-vel, tehát a csillag operátorral dereferenciáljuk, azt mondjuk, hogy mondd meg nekem azt, hogy a P által mutatott memória címen milyen érték található. Hát nézzük meg, hogy ezt teszi-e. Jó, és itt kiírja nekünk, hogy 5, ami tökéletes, mert hogy a hatodik elemnek 5 az értéke. Ugye nullától indul ugye az indexelés, meg itt most ugye nullától indult a számozás is, vagy hát az értékek is nullától indulnak. Jó. Hát eddig még talán mindig nem olyan vészes. Azért ezt néztük a vektornál is, hogy vektornak is elemeire tudunk pointert állítani. Nyilván a típusra ott is azért figyelni kell. Na. Viszont most jönnek az érdekességek. Ugyanis tudunk ilyet csinálni, hogy írd ki nekem P-nek a hármas számú elemét. Na és akkor most mi történik? Ugye? Hát nézzük meg. Kiírta, hogy 7. Misztikus dolgok, ugye? Picit még cizelláljuk. Csináljunk egy olyat, hogy írjuk ki P-nek a mínusz harmadik elemét. Mert hát ilyet is tudunk, miért ne tudnánk. Ott meg kiírja, hogy 2. Mi történik itt most? Hát egyelőre még misztikus. Próbáljunk már meg valamilyen másfajta operátorral. Mondjuk azt, hogy P az mondjuk legyen egyenlő, tehát írjuk ezt, ez a P plusz egyenlő 2. És írjuk ki megint, de most csak simán csillag P-t. Ott meg kiírja, hogy 7. Misztikus dolgok történnek. Jó, ez az, amit úgy hívunk, hogy pointer aritmetika. Fogunk majd ezzel még egy picit foglalkozni, majd amikor a binfaprugit nézzük az utolsó héten. Itt igazából annyi történik, hogy ez a P, ez egy sima pointer lesz, amit tudunk bizonyos irányokba léptetni. Hát itt konkrétan azt csináljuk, hogy a P-t léptessük el 2-vel, tehát ugye eddig a P mutatott az ötös számú elemre, és most a P-t léptessük el 2-vel. Így akkor már a hetes számú elemre fog mutatni, és ezért van az, hogy itt kiírja az, hogy 7. Oké. De hogyha tudjuk egyik irányba, akkor tudjuk másik irányba is léptetni, és akkor itt meg azt mondjuk, hogy lépjen vissza 3-at, ugye? De mihez képest? Hát az ötös számú elemhez képest. Oké. Nyilván itt visszalépünk 3-at, akkor a 2-t fogja kiírni, hiszen a P-vel visszaléptünk, pontosabban nem léptünk, hanem a P-nek P-hez képest a 3-mal előző elemet írja ki nekünk. Jó, az meg a 2. Oké. Hát itt igazából a P-t nem változtattuk meg, csak ahhoz képest nézegettük, hogy úgy előre, meg hátra, úgymond, milyen elemek vannak. Jó. Na, amikor azt mondjuk, hogy P plusz egyenlő 2, tehát P legyen egyenlő P plusz 2, akkor itt már konkrétan P-t fogjuk léptetni. Jó. Tehát itt már konkrétan lépni fog P. És innentől kezdve, mivel hogy léptettük 2-vel P-t, ezért ugye itt már a 7-est fogja kiírni, akkor is, hogyha csillag P-t mondunk. Nyilván így akkor P már egy másik elemre fog mutatni, hiszen léptettük 2-vel. Jó, tehát már egy másik elemre fog mutatni. Oké. Jó, hát tudjuk ezt még egy kicsit cizellálni. Ugyanis tudunk olyat csinálni, ami egy érdekes dolog lesz, hogy mondjuk írjuk ki ezt a tömböt egy picit másképp, mégpedig ilyen pointerekkel. És legyen ennek a pointernek a kezdő értéke ebben a ciklusban a tömbünknek a legelső eleme. Egészen menjünk addig, amíg a pointerünk
nem éri el az utolsó elemet. És simán csak léptessük a pointert. És írjuk ki azt, hogy ez az éppen aktuális lépésben a pointer milyen értékre mutat. Na nézzük. És szépen kiírja. Jó, látjuk, hogy itt a K-t írjuk ki, nem a LAD-t, tehát K-n keresztül fogjuk kiírni a tömnek az értékeit. Mi történik? Ugye veszünk egy K-t, ami egy double pointer, tehát egy mutató lesz, és ezt a mutatót kezdetben ráállítjuk a LAD tömnek a legelső elemére. Jó, tehát itt azt mondjuk, hogy kérjük LAD nullás számú elemének a címét, és ezt beállítjuk K-ra. Ugye itt léptetni fogjuk K-t szépen egyesével, ugye nagyjából mint itt, csak ugye nem kettesével, tehát nem kettőt adunk hozzá, hanem egyet. Jó. És egészen addig léptetjük, amíg a K nem éri el ugye az utolsó elemet, pontosabban az utolsó utáni elemet, bár itt ugye kisebb van, nem kisebb egyenlő. Jó, tehát amíg nem érjük el az utolsó elemet, addig léptetjük K-t. És ugye K-val így szépen megyünk végig a tömbön, minden egyes elemen, és a csillag K-val pedig elkérjük minden egyes lépésbe, hogy az a memória terület, ahova éppen a K mutat, milyen értéket tárol. És ezt az értéket pedig kiírjuk. Jó. Na most, ami itt nagyon érdekes, hogy tulajdonképpen egyébként a LAD is ugyanígy működik, amikor itt írjuk ki. Annyi itt a különbség, hogy ugye ez a LAD I, ez igazából ugyanúgy működik, mint a, ha azt mondanánk, hogy csillag LAD, csak ugye a csillag LAD az mindig a legelső elemet fogja kiírni. Jó? Tehát tulajdonképpen ezzel is dereferenciáljuk, ugye access hozzáférünk ahhoz a memória területhez, memória részhez, ami éppen az aktuális, és az ott lévő értéket kérjük el. Jó? De ez szerintem itt látszódik is azért, hogy látjuk azt, hogy ha azt mondjuk, hogy P2, akkor ez lehet PI is, és akkor ez ugyanúgy működhet tulajdonképpen LAD-ra is. Jó? Tehát a kettő igazából ugyanaz. Már tekintve azt, hogy a LAD is, meg a P is egy pointer a tömnek valamelyik elemére. Nézzük meg azt, hogy hogyan lehet ezeket a tömböket ilyen függvényekbe használni. Ugye alapvetően mondjuk csináljunk egy olyat, hogy legyen egy ilyen print array függvényünk, aminek átadjuk ezt a LED-et, és igazából csak annyit fog csinálni, hogy írja ki. Jó? Miért is ne? Úgyhogy akkor csináljuk is meg ezt a kis függvényünket, és adjuk át paraméterül ugye ezt a tömböt. Tehát akkor nekünk ide egy ilyen const double tömb kell, mondjuk legyen a neve A találóan, és jelezzük ezzel a szögletes zárójellel, hogy itt egy tömböt akarunk átadni. Mert az úgy a tuti. Jó, rendben van. Akkor, és igen, és csak tényleg annyit csinálunk, hogy írjuk ki. Semmi különöset nem kell. És akkor itt már is jön a probléma, hiszen ahogy mondtam, ugye a tömbök nem tudják magukról, hogy mekkorák. Tehát itt most én átadok paraméterül egy tömböt, ami ugye egy pointer lesz, tehát ehelyett írhattam volna azt is simán, hogy itt egy double csillagot adjunk át, de nem akarom kavarni, maradjunk ennél. Ugye ezek nem tudják magukról, hogy mekkorák. Tehát, hogy nyilván mivel mondom, hogy pointer, ugye a pointerről beszéltünk, tanultuk, hogy a pointer nem tudja azt, hogy hány elemre mutat. A legelső elemét, nek a memória címét tudja meg azt, hogy milyen típus, de semmi más nem tud magáról. Úgyhogy sajnos jobb
megoldásunk nincs, mint hogy át kell adnunk paraméterül a méretét. Jó? És ez azért egy eléggé megszokott dolog, hogy átadjuk azt paraméterül, hogy mekkora az a tömb, amit ki akarunk iratni. Ez a legtöbb ilyen C-függvényben egyébként így van. Jó. És akkor innentől kezdve ezt már tudjuk, hogy eszig megyünk, mert hogy ennyi elemet kell kiírnunk, és nyilván minden elemet kiírunk. A kiírás megmarad igazából ugyanaz, mint az imént is, így szépen szó közzel elválasztva, és a végére dobunk egy új sort. Na de nézzük meg, hogy működik-e, mert az a tuti. Úgy néz ki, hogy lefordul, és le is fut, és szépen ki is írja 0-tól 99-ig a tömbünknek a tartalmát. Jó, rendben van. Na hát, őszintén szólva, itt azért lehetnek problémák. Élesebb szemüvek már láthatják, hogy ugye itt kicsit kezd sok lenni a mágikus konstans. Nyilván ezeket tudjuk azért kezelni. C-ben nem sok lehetőségünk van erre. Nyilván tudunk konstans változókat fölvenni, mondjuk most int size, mondjuk legyen egy 100. Esetleg tudunk define-olni, de ezt nem szívesen mutatom meg, mondjuk legyen a max a 100. De az ilyen undorító makróhekkeket én nem nagyon szeretem, meg nem nagyon díjazom. És akkor ide be lehet írni mondjuk a konstans változó méretét, vagy be lehet írni a maxot. Egyik se jó igazából. Jó. Úgyhogy gyorsan ki is tőlöm. Csak azért mutattam meg, hogy lássatok ilyet is, hogy az ilyen is előfordul. Jó. És azért itt ez már okozhat problémákat. Jó. Na most, ugye ez az egyik probléma, ugye itt, hogy 100-ig megyünk, erre is figyelni kell, hogy adjuk át paraméterül, mi történik, hogyha itt 200-at írunk, nézzük meg. Hát a program lefordul, és le is fut. Ugye látjuk, hogy mi történik, vagy lehet, hogy pont a nagyfejemtől nem, de mindjárt akkor itt megmutatom. Szóval, hát igen, azért vannak itt gondok. Jó, hát amúgy érdekes, hogy mindegyik érték pontosan ugyanaz, de ebbe most ne is menjünk bele. Szóval, hát nem mindegyik, mert ez mondjuk más, ez is. Ja, hát itt vannak vegyes értékek. Jó, nagy valószínűséggel egyébként ez valami másik program használja ezt a memória területet, de hát a jóik tudja. Szóval, ezzel csak arra akartam rámutatni, hogy bizony ezek tudnak problémát okozni. Látjuk, hogy a program lefordul és lefut, és elméletileg még a VO se fog nekünk hibát jelezni. És akkor ezzel tényleg rá is mutatnék itt a legnagyobb hibájára ennek a fajta tömbkezelésnek. Mégpedig az, hogy ugye ez itt nincsen hiba kezelve, tehát itt nincsen range check. Jó? Tehát ide bármilyen számot beírhatok, sőt igazából én nem tartom kizártnak, hogy még ez is működni fog. De nézzük meg, most tudom kísérletezek, amit nem illik, de igen, ez is működik. Jó? Tehát látjuk azt, hogy ugye ez itt tud visszafele is menni, meg előrefele is menni. Jó? És akkor emiatt, itt már ilyen nanértékek is vannak, tehát itt egyre misztikusabb dolgokat látunk. Jó? Mi az, ami itt érdekes? Az, hogy tulajdonképpen A az egy pointer, de megpróbálom ezt megmutatni, hogy lássuk. Talán így is fog működni. Így van. Jó? És ugyanez fog történni. Jó? Tehát csak azért, hogy tényleg lássuk azt, hogy igazából ez a LAD, ez egy pointer. Jó. Látjuk, hogy itt semmiféle címkasztolás nem történt, tehát nem kellett elé tenni, hogy address of vagy ilyesmi.
Mert ez a név, hogy LAD, ez önmagában már egy pointer. És ezt a pointert adjuk át itt paraméterül, és ugye beszéltük azt, hogy a pointerek nem tudják azt, hogy mekkora tömbre, mekkora memória területre mutatnak, csak azt az egy címet tudják, amire mutatnak, meg a típust, hogy milyen típusú objektumra mutatnak. Jó? És emiatt ez már tud problémákat okozni. Na most nyilván itt ez nem arról van szó, hogy itt most van jó, meg rossz, meg hogy a tömbök ilyen gonoszak, és akkor nem. Én csak azt mondom, hogy ha muszáj használnunk, nyilván akkor használunk el, de nagyon figyeljünk oda, hogy hogyan használjuk. Jó? És tényleg nagyon legyünk körültekintőek, amikor ilyen célszerű tömböket kényszerülünk használni, és tényleg nagyon odafigyelve, hogy most a méret hogy van, meg itt a paraméterek, erre nagyon oda kell figyelni. Jó. Úgyhogy vissza is írom, hogy jó legyen, csak hogy rendben legyen tényleg a dolog. És akkor még egy kis dolgot megnéznénk, így ennek kapcsán, és akkor majd áttérünk a konkrét példánkra is. Jó, úgyhogy még egy dolgot megmutatnék, ez pedig az, hogy egyrészt le tudjuk kérni a méretét, a size of operátor itt is működik, ugye ha emlékszünk, megnéztük talán szombaton, vagy még lehet, hogy múlt hét szombaton, el tudjuk kérni a méretét, és akkor ez szépen ki fogja nekünk írni. Így van, size of LED 800, ugye byte-ba írja ki, legalább ez aránylag jól működik. Tehát látjuk azt, hogy ugye double típusunk van 100 RAM, és itt tudni fogja a size of, hogy ez mekkora, és szépen kiírja nekünk, hogy 800 byte. Jó, nézzük meg a következőt, hiszen tudunk ilyen karaktertípusukat is. Ezt tényleg csak azért mutatom meg, mert hogy a C-ben a stringeket igazából nagyjából csak így tudjuk kezelni. Jó, tehát ilyen string pointer jelleggel. Bocsánat, karakter pointer jelleggel. És ugye ennek is ki tudjuk írni a méretét. Nézzük, mi történik. Na, és itt 6-ot ír, ami mondjuk misztikus. Annyiban nem misztikus viszont, ugye itt byte-ba írja ki, tehát ugye karakterünk van, alapvetően még jó is lenne. Ugye annyi kis megjegyzés ide, hogy ezeket a C-szerű stringeket, meg úgy általában a stringeket, mert azért C++-ban is legtöbb esetben így van, egy per nulla karakter jelzi, hogy ott a string végéhez értünk. Ez egész egyszerűen azért kell, mert hogyha mondjuk egy stringet ki akarunk kirakni, mondjuk egy for ciklussal, vagy valamilyen függvénnyel, akkor ugye, ahogy mondtam, ez az AC, ez egy pointer. És a pointer nem tudja, hogy mekkora igazából amit itt tárol, ezért kell a per nulla a végére. Jó? És tulajdonképpen itt is a size of ezt azért látja így, mert ugye per nullaig számol, és akkor ott tudni fogja, hogy ekkora. A lényeg csak tényleg, hogy ezeket a C-szerű stringeket itt mindig követi egy ilyen per nulla karakter, hát most csak hogy tényleg lássuk így vizuálisan is, nem kell külön ideírni, ez működik automatikusan is. Jó, rendben van. Esetleg még egy kis függvényt így megmutatok, amivel meg tudjuk nézni ezt a, hogy a stringünk mekkora, és az egy kicsit talán pontosabban működik. Csináljunk egy ilyen stringlen függvényt, igazából ez van beépítve is, az a neve, hogy strlen, ha jól emlékszem, és adjunk át neki egy ilyen karaktertömböt, ami pontosabban egy karakterpointert, ami ki fogja majd nekünk ezt számolni, vagy hát megszámolja, hogy hány karakter. Tulajdonképpen egy ilyen sima lokális változóba fogunk számolni,
És hát most csináljunk ide egy egyszerű kis vágyciklust, ami hát reméljük, hogy jól működik, és simán csak adjuk vissza ent. Na most ez meddig fog menni? Egészen addig, amíg itt ez nulla nem lesz. Tulajdonképpen, amíg itt valamilyen karakter van, alapvetően, addig fog ez nekünk számolgatni, de próbáljunk ki. Stringlen, és az AC-t adjuk át. Nézzük. Jó, és ez már jól működik, ez már 5-öt ír ki nekünk. Jó, mondom, ezt tényleg csak azért akartam megmutatni, hogy lássuk, hogy itt valamilyen per nulla karakter van. És ugye akkor lesz ez hamis, ez a feltétel itt a vibe-ba, amikor odaérünk a per nulla karakterhez, és akkor nyilván már nem számol, hanem szépen visszaadja az n értékét, és akkor az ugye pontosan annyi lesz, ahány értelmezhető karakter van itt ebbe a kis tömbbe, úgymond. Nézzük meg a mai kis példánkat, ami egy ilyen nagyon egyszerű kis ilyen palindróma kereső program lesz, pontosabban egy olyan kis egyszerű program, ami megmondja ilyen nagyon egyszerű stringekről, hogy azok palindrómák-e vagy sem. Jó? Tehát ezt nézném most meg, és ezzel foglalkoznánk egy kicsit. Nézzük is meg ezt a kis palindróma programot, hogy mire is gondolok. És akkor itt nyitok itt egy újat. És tényleg akkor ez lenne most, amit meg kéne néznünk. És több szempontból fogjuk megnézni, mármint hogy többféle megoldást fogunk erre adni. Megnézzük egyrészt, hogy stringekkel hogy lehet megoldani. Utána megnézzük azt, hogy ezzel a ilyen karakter pointerekkel, pontosabban karakter tömbökkel hogy tudjuk megoldani, illetve hogy tudjuk megoldani sima pointerekkel. És ez az utolsó majd érdekes lesz egy kicsit más szempontból is. De akkor kezdjük el. Alapvetően nincs olyan bonyolult dolgunk, meg erre majd függvényeket fogunk írni. Tehát először nézzük meg stringekre, én azt javaslom. Jó, hát a szokott módon olvassunk be szavakat, és igazából csak írjuk ki itt rögtön, hogy az s az palindróma-e vagy sem, tehát s is. És akkor ide tegyük be azt, hogy a magát a függvényhívást. És is palindróm, hívjuk majd az s-re. És akkor itt megint kiírunk, de akkor viszont tegyünk pontos veszélyt. Cout not, hát kiteszem nagyba, mert nem látjátok, is not, palindrom. Hát ha minden igaz, akkor még jó is lesz. Ah, köszi Erzotya. Palindróm, így van. Köszi. Remélem nem valami csúnya szót jelentett, mert a Twitch nem akarom, hogy lebannoljon. De jó. Oké, és szevasz Miska. Köszi, hogy szóltatok. Jó, úgyhogy akkor ez lenne alapvetően a témánk. És nyilván itt ez most csak egy kiírás. A lényeg az majd úgyis a függvény lesz. Jó, na úgyhogy akkor írjuk meg ezt az egyszerű kis palindróma függvényt, hogy hogyan is működjön. Hát adjon vissza egy sima boolt, nem kell cizellálni, itt egy konstans string referenciát adjunk át,
az működni fog. Mégis miért nem működne. Jó. Na és akkor itt ugye tulajdonképpen azt kell csinálnunk, hogy karakterenként meg kell néznünk. Ugye ez a előrefele, meg visszafele olvasva ugyanez, tehát ez a, tudjátok, ez a indul a görög aludni. Mondjuk ez pont nem fog működni másokból, de majd valami egyszerűbbekre nézzük. Úgyhogy ugye meg kell néznünk az, hogy az első és az utolsó karakter egyezik-e, utána léptetnünk kell egyet előre, egyet vissza, és akkor az is egyezik-e. Hát valahogy így fogjuk megoldani. Úgyhogy akkor csinálunk egy olyat, hogy igazából a stringeknél tudunk konkrét elemre is hivatkozni, tehát legyen mondjuk a first az első eleme, majd a utolsó pedig ugye az s hosszának, ezt mindig rosszul írom, length, remélem így kell, legyen az utolsó eleme, a last. Jó, és akkor csináljuk azt, hogy amíg a első az kisebb, mint az utolsó, tehát amíg tulajdonképpen össze nem érünk, alapvetően, akkor nézzük meg azt, hogy az első elem és az utolsó az egyezik-e, de csináljuk úgy, hogy az s first, ha nem egyenlő az s last-tal, akkor dobjunk vissza egy false-t. Ugye? Miért is? Mert ugye, hogyha nem egyeznek meg, akkor biztos, hogy nem palindróma, tehát akkor már is térhetünk vissza hamissal. Jó? Egyébként meg, hát nyilván léptessük first-öt, meg léptessük a last-ot is, és hogyha a ciklusunk végig megy, akkor dobjunk vissza egy igazat. Ugye? Mert nyilván, hogyha nem állunk meg, akkor az azt jelenti, hogy ez végig hamis volt ez a feltétel. Tehát tulajdonképpen úgy mentünk végig a stringen, hogy mindig a first és a last az megegyezett, úgyhogy mentünk szépen a string közepe fele mindkét irányból. És akkor, ha minden jól megy, akkor palindrómánk van, tehát akkor adjunk vissza egy igazat. Ugye? Jó, hát legalábbis reméljük. Legalábbis reméljük. Miska, kiveszi észre a hibát. Ó, persze, bocsánat. Ezt visszafele kell léptetni, így van. Így van, köszönöm szépen. Never mind, amúgy. Hát ha lenne most ilyen pontozás, egy pluszpontot mindenképp beírhatnál magadnak, de szép, szép munka, szép munka. Jó, nézzük meg, hogy működik-e, mert ülhetünk a kód fölött, de az nem fogja magát lefordítani, meg lefuttatni. Jó, hát fordul fut, írjunk be valami szót. Oké. Ez eddig rendben van. Írjunk be valami mást, mondjuk görög. Erről majd beszélünk. Itt ugye azért már vannak problémák. Ugye az ilyen speciális karakterek nem fognak működni. Pontosabban az ESCII-ből kivezető karakterek így nem igazán fognak működni. Hát nem tudom. Persze most egy palindróma se jut eszembe, ami hát mondjuk beírom ékezet nélkül, úgy akkor már jó. Jó. Hát úgy tűnik, hogy működik. Dobjunk már ide egy pontot, csak hogy szebb legyen. Hát úgy néz ki, hogy jó. Így úgy néz ki, hogy már akkor rendben vagyunk. Jó, tehát akkor még egyszer mi történik, hogy itt olvasunk be stringeket, semmi különös, tehát szavakat olvasunk ugye whitespace-ig, és igazából itt csak egy sima kiírás van, és ugye a not akkor fog kiíródni, akkor írjuk ki a notot, hogyha nem palindrómánk van, tehát hogyha az is palindróm függvény visszatérése igaz,
de ugye negáljuk itt a felkiáltó jellel, tehát ha nem palindrómánk van, egyébként meg ezt ugye nem fogjuk kiírni. Na de a lényeg egyébként az isPalindrom függvény, ugye annak átdobjuk a stringet paraméterül, pontosabban egy referenciát fogunk ráállítani, ami most nem is feltétlenül érdekes, hanem egész egyszerűen annyit csinálunk, hogy itt az access operátorokkal, pontosabban a subscript operátorokkal hozzáférünk ugye a stringünk valamely eleméhez, hát itt első lépésben itt a legelsőhöz, itt pedig a legutolsóhoz. Megnézzük, hogy azok egyenlőek-e, ha nem egyenlő, akkor visszaadunk false-t. Jó? Ez ilyen, mondhatjuk úgy is, hogy rövid zár kiértékelés, ha úgy tetszik, nem megyünk végig a teljes stringen minek, ha rögtön az első lépésben már nem egyezik, akkor rögtön visszaadjuk a false-t. Egyébként meg, hogyha ez hamis, akkor ugye nem ide ugrik a vezérlés, hanem ugye ide, léptetjük egyel az első pointert, meg pontosabban az elsőt léptetjük, illetve az utolsót, és akkor itt ezekkel szépen megyünk be a stringünknek a közepe fele. Jó, és szépen karakterenként, karakterről karakterre ellenőrizzük. Kicsit cizelláljuk a dolgot, és ezt úgy fogjuk csinálni, hát ez itt maradhat alapvetően. Hát ez itt most kiteszem kommentbe, hogy ne zavarjon össze minket, mert nem akarom, hogy többször fusson le ez a rész. Igen, ez itt problémát okozna. De akkor nézzük meg karaktertömbökkel, ez már egy kicsit olyan veszélyesebb vizek. Ugye, megint csináljunk itt egy for ciklust, és egy ilyen karaktertömbbe olvasunk be, és itt csináljunk tényleg egy olyat, hogy egy ilyen max méretű karaktertömböt hozzunk létre. Tudom, ez már egy kicsit úgy zajos alapvetően, és jó lenne ezt úgy megoldanunk, hogy egy függvénybe olvassuk be. Ja, szerintem is legyen egy függvényünk, mondjuk ez a ReadWord, és ezzel a ReadWord függvénnyel olvassunk be a C-ről az S-be max méretű stringeket. Csináljunk már egy függvényt, mert tudjátok, mondtam, hogy írjunk függvényeket, a függvényeket szeretjük. Jó, és akkor tényleg egy ilyen nagyon egyszerű kis ilyen e-streamre függvényt, csak hogy lássunk ilyet is, és akkor ugye egyrészt itt kell egy ilyen e-stream referencia, kell ugye egy karaktertömb, hát mondjuk inkább pointer, mert csak hogy tényleg lássunk ilyet is, illetve egy int, hogy mekkora, tehát hogy hány karaktert olvassunk be. Jó, és akkor, hát igen, itt egy picit nehézkes, de C++-ban tudunk olyat csinálni, hogy meg tudjuk adni az input streamünknek, hogy mennyit olvashat be, és ez egy baromi hasznos dolog egyébként. Jó, C-ben ilyet nem tudunk csinálni, C-ben valahogy máshogy kell a hibakezelést megoldanunk, majd, hát, elvileg megnézzük majd későbbiekben, de majd meglátjuk, hogy mi lesz. C++-ben ez egy igen hasznos dolog, hogy itt az input streamnek meg tudjuk mondani azt, hogy mekkora legyen a buffere, tehát hogy mennyit olvasson be. Jó? Nem akarok igazából ebbe olyan mélységeibe belemenni, de tényleg egy jól használható eszköz. Jó? És akkor innentől kezdve már akkor tudunk beolvasni a bufferbe, és hát a szokott módon ugye a konvenciók miatt adjuk is ezt vissza, hogy tudjuk szükség esetén láncolni. Bár itt most valószínű nem fog, ennek olyan nagy jelentősége nem lesz, mindegy, használjuk így ezt a függvényt. Jó, na és akkor ugye így most már akkor be van olvasva
de szépen fejezem ki magam. Tehát beolvastuk ebbe az S tömbbe a palindrómánkat, és akkor tulajdonképpen nagy vonalakban ugyanazt kéne csinálnunk, mint az imént. Ugyanígy hívjuk ezt az is-palindróm függvényt, csak itt majd egy másikat fogunk hívni, ugyanis itt már nem elég est átadni, hanem át kell adnunk ugye esnek a méretét is, és akkor itt használjuk a beépített STLM függvényt. Ú, kezd sok lenni a zárójel. Így. Jó. Hát, ha minden igaz, de majd úgyis fordító fog hibát kiírni. Jó? Kicsit több zárójelet tettem, mint kéne, de mindegy. Ugye, biztos tanultok ilyet logikából, hogy teljesen zárójelezett alak. Na, ez valami olyasmi. Jó? Úgyhogy kicsit sok a zárójel, de hát Istenem. Jó, úgyhogy már csak annyi dolgunk van, hogy megírjuk ezt a függvényt. Ami nagy vonalakban ugyanígy fog működni. Hát, tegyek egy copypastát. Nem biztos, hogy jó ötlet, de mindegy, majd megjavítjuk. Tehát először is ez itt nem string lesz, hanem egy karakter tömb, így van, illetve itt pedig lesz egy int, ami ugye a tömbnek a mérete lesz. Jó. Hát legyen first lesztünk megint. Ugye a first az nyilván legyen nulla, a last az, hát itt most ugye az s length az nincs, de van size-unk. Ugye? És amíg a first kisebb, mint a last, addig az s first igen. Még akár jó is lehet. Most gondolkodok. Szerintem így rendben is van. Hát alapvetően annyival kellett szerintem többet csinálnunk, hogy ugye a tömb nem tudja magáról, hogy mekkora, ezért át kell adnunk a méretet, és azt használni. De próbáljuk ki. Egyelőre jónak tűnik. Oké. Ez nem palindróma. Ez is palindróma. Hát szuper. Úgy tűnik, hogy működik. Erre a kis egyszerű példára. Ezekre úgy tűnik, hogy működik. Jó. Tehát igazából annyiban más a dolog. Itt most a beolvasást engedjük el, hogy ugye egyrészt át kell adnunk ugyanúgy est, csak az itt most egy karaktertömb első elemére mutató pointer lesz, illetve át kell adnunk a méretet, mert nyilván es az nem tudja magáról, hogy mekkora. Tehát át kell adnunk a méretet. Ez az STLM meg egy ilyen beépített C függvény, ez a C library-nek a része talán. A lényeg, hogy C-be használjuk, most erre pontosan nem emlékszem, hogy a C library-nek része, de ott használjuk a paraméterről kapott karaktertömbnek a méretét adja vissza tulajdonképpen, és ez az, amit átadunk ennek az isPalindrom függvénynek. Jó, rendben van. Na hát alapvetően ez olyan merőben nem különbözik tulajdonképpen a stringes verziótól, csak tényleg itt a méretét kell még pluszba átadni, de a működés az ugyanaz. Jó. Na de nézzük meg, ami egy picit mindenképp érdekesebb, hogy ezt írjuk már át úgy, hogy pointereket használunk. Jó? Tehát ne a karaktertömböt adjuk át, hanem adjunk át pointereket. És majd mondom is, hogy ez miért fontos és miért érdekes. És azt lehet, hogy így inkább nem copy-pastelem, hanem from scratch fogom írni. Mert ez egy kicsit érdekesebb lesz, és csináljuk azt, hogy adjunk át ilyen karakter pointereket. Az első paraméter az az első elemre mutasson, a második paraméter pedig az utolsó elemre mutasson. Jó, és itt igazából
Hát a vágyciklusunk hasonló lesz, csak ugye itt annyiban fog különbözni, hogy itt ugye memória címek lesznek, de ettől ez még alapvetően rendben van. Ugye hiszen mondtam, hogy ugye a tömbök a memóriában egymás után foglalnak helyet. Tehát ugye nyilván ez itt akkor annyit fog jelenteni, hogy amikor léptetjük a first-öt, és elérünk na, majdnem ugyanoda, ahol a last van, akkor álljunk meg. Jó? Most az, hogy ez egy string elemein megy végig, vagy egy karaktertömb elemein megy végig, ilyen értelemben mindegy, valamilyen elemeken megyünk végig. Itt ugye az érték lesz egy kicsit más, de ezt majd mindjárt beszéljük. Jó, és ugye azt kell megnéznünk, hogy a két pointer által hivatkozott memória területen milyen értékek vannak, tehát a csillaggal kell nekünk itt dereferenciálnunk. Jó, és hogyha ezek nem egyeznek, akkor térjünk vissza egy false-szal. Egyébként meg, ugye, megint csak azt csináljuk, hogy léptetünk. És hogyha a végére értünk, akkor térjünk vissza igazzal. Remélem most a léptetést nem írtam el. Kicsit úgy jobban, szellősebben írom, hogy látszódjon. Hát remélem így rendben van. Jó, nyilván emiatt a függvényhívás is fog egy kicsit változni. Nézzük is meg, és akkor hát szerintem ezt itt megint kikommentelem, mert nem ezt akarom átírni, mert fel akarom úgy tölteni majd nektek GitHub-ra, hogy lássátok az egészet is egyben, és ki tudjátok próbálni. Úgyhogy alapvetően a lényeg ugyanaz. Hát beolvasás marad, az nem változik, kiírás is marad, viszont a függvényhívás változik, hiszen itt ugye ez már nem aktuális, hiszen itt az kell, hogy adjuk át az első elemnek a címét, ami ugye úgy néz ki, hogy endS0, itt pedig adjuk át az utolsó elem címét, ami úgy néz ki, hogy endS, stln, s, mínusz 1. Tudom, írhattuk volna egyszerűbben is, de hát akkor mi abba a poén? Jó? Oké, de azért próbáljuk ki, az nagyon fontos. Még mielőtt a mélyebb magyarázásokba mennék. Meglepő, hogy lefordul, le is fut. És működik. Működik. Nagyon jó. Na szóval, mit csinálunk? Beolvasás ugyanaz, mint az imént, kiírás ugyanaz, mint az imént, függvényhívás változott. Ugye, mit csinálunk? A függvényünknek most két egy-egy pointert adunk át. Egyrészt átadjuk az első elemnek a memória címét, meg átadjuk az utolsó elemünknek a memória címét. Jó? Az, hogy itt a szögletes zárójel hogy működik, ugye, hasonlóan, mint ugye vektoroknál a size, itt az STLM megmondja azt, hogy az S-ünk hány elemű, nyilván abból ki kell vonni egyet, hogy ne indexeljünk túl, és itt pedig az utolsó elemnek a memória címét fogjuk átadni. Na most ez itt a függvényünkbe meg fog jelenni, itt ebbe a függvénybe, ugye itt az első elemünk, itt pedig az utolsó elemünk. És tulajdonképpen ez egy-egy pointer, tehát egy-egy mutató, ugye a megfelelő memória címekre, az első, illetve az utolsó elemre, és ezeket fogjuk szépen léptetgetni. Jó? Tehát nagyjából ugyanazt csináljuk, mint itt az imént, mert alapvetően itt is ugye az S is egy pointer, csak ugye léptetjük valamennyivel, csak itt már konkrétan kicsit közelebbről nézzük ezt a dolgot, és itt már konkrétan csak ezzel két egyszerű pointerrel dolgozunk. Na. És akkor, hogy miért érdekes ez? Alapvetően ez azért lesz nekünk érdekes majd a későbbiekben, nem itt DevProban, hogy tulajdonképpen a C++-ban ezekre
adat szerkezetekre, illetve az ezekre a struktúrákra. Így működnek a különböző algoritmusok, hogy tulajdonképpen ezeknek a konténereknek, mint például a vektor, a lista, vagy a map például, vagy ezek a egyéb adatszerkezetek, ezeket úgy tudjuk bejárni, hogy úgynevezett iterátorokat használunk, és tulajdonképpen ezek az iterátorok ilyen pointerként funkcionálnak valamelyest. Jó? Generikus programozásról még nem tanultunk, hát majd szombaton fogunk egy kicsit. Tulajdonképpen itt arról van szó, hogy ezek az algoritmusok C++-ban a Standard Template Library-ben, tehát a C++-nak a Standard Library-ében ilyen iterátorokkal működnek, hogy sokféle típusra tudjanak működni. Jó? Hát látjuk, hogy itt most csak karaktertípusra működik, nem akarom bonyolítani a dolgot, ezt át lehetne írni úgy, hogy generikusan működjön mindenféle típusra, ne csak karakterekre, majd megnézzük később, jó? Ha minden igaz. Úgyhogy tényleg ezt csak ezért akartam megmutatni, hogy ez a pointeres megközelítés, ez fontos most nekünk. Pontosabban majd a későbbiekben lesz fontos. Jó? Annyit tudunk még itt cizellálni, és azért is jó ez, mert itt nem kötelező az utolsó elemig menni, mehetünk a közepéig, vagy tehát megnézhetjük az első felét, a második felét, ilyesmi. Nyilván itt a palindrómán ez most nem olyan érdekes, nyilván. Én csak azt mondom, hogy későbbiekben, amikor C++-ban használjuk majd ezeket az advanced adatszerkezeteket, ezek ilyen iterátorokkal fognak működni, amik hasonlóan néznek ki, mint itt ez a függvény. Jó, rendben van. Egy pici kis továbbfejlesztés, itt az isPalindrom függvénynél, és most ezt fogom kommentbe tenni, és akkor tényleg ezzel zárjuk is a dolgot, mert a lelkemre kötötték, hogy legyen rekurzív függvényhívás, úgyhogy most tulajdonképpen ez fog következni, hogy ezt le tudjuk úgy egyszerűsíteni, bár ezt majd eldöntitek, hogy... Jaj, bocsánat, rosszat kommentelek. Nem ezt akartam, hanem a pointereset. Bocsánat. Így van. Ezt kell itt nekem kopizni. Így van. Igen, majdnem összezavarodtam, hogy mi is történik. Hogy... lelkemre kötötték, hogy legyen rekurzív függvényhívás. Annó. Úgyhogy legyen. Szóval itt azt csináljuk, hogy nem így léptetjük a pointert, hanem egész egyszerűen azt mondjuk, hogy return isPalindrom és first plusz 1, illetve last minusz 1. Jó. Oké, rendben van. És akkor nézzük is meg, hogy ez is működjön. Oké. Jó, ez továbbra se volt palindróma, de írjunk be akármit, az jó. És a görög is jó. Mármint ékezet nélkül, hogy gorog. Jó, tulajdonképpen ez egy rekurzív függvényhívás. Nézegettünk már alapvetően ilyet a számológépnél, csak akkor nem igazán emeltük ki. Tulajdonképpen egy függvény hívja önmagát, és ugyanúgy fog működni, nyilván, tehát hívja önmagát, csak ugye itt léptetjük a pointereket, tehát tulajdonképpen itt ugye a first-öt léptetjük egyel, a last-et meg visszafele léptetjük egyel, és úgy hívjuk újra a palindróma függvényt. Jó? És nyilván itt az eredmény ugyanúgy kiértékelődik, tehát ha itt false van, akkor itt is ugye egy false fog megjelenni, és akkor az ugye megint csak ugye visszatéríti a false-t. Viszont hogyha ez a while ciklus lefut úgy, hogy nincs false, tehát nincs return false, akkor egy return true fog hívódni, vagy hát return true utasítás lesz, és akkor visszaadja azt, hogy palindróma. Jó, tényleg ezt csak meg akartam még itt mutatni ilyen kis extrának, csak hogy lássatok ilyet is. Jó. Na, úgyhogy én mára ennyit gondoltam.
így a pointerekről, illetve így, hogy hogyan is tudjuk használni ezeket a pointereket. Úgyhogy én nagyon szépen köszönöm a figyelmet, és várom a kérdéseket.